Welcome to the Daily Guidance Meditation Podcast with the Realized Master. These meditation talks were recorded during intensive spiritual retreats with Master Sirio. Therefore, they might contain some specific teachings and wisdom for life to be taken into consideration. Each recording begins with a mantra to bring you into a favorable condition for the inner journey. This initial mantra is followed by a brief talk in which the process of meditation is explained to you. After the talk, keep meditating at least for 15 minutes, and if you like it, continue increasing the time by and by as you proceed. So now you are left with nothing else to do but close your eyes, relax, listen, and let meditation happen. I've been seeking for your protection, oh Sadhguru. I've been seeking for your protection. A te védelmed után kutattam, ó Sadhguru, a te védelmed után kutattam. Grant me the joy and the glory of the name of God and dissipate my anxieties. Add nekem Isten nevének örömét és dicsőségét,
és távolítsd el a félelmeimet. Cancel my account. I may be saved only if you ignore it. Töröld el az én listámat, csak akkor menekülök meg, hogyha megbocsátasz. You are compassionate, ever merciful. You are the support of all. Oh, Satsang. Mindig kegyelmes vagy, te vagy mindenki támasza, ó Szatguru. Nanak the slave implores the saint to save him in this very lifetime. Nanak a szent implores or prays to this saint to save him in this very lifetime. de Nanak azért imádkozik, hogy megmeneküljön ebben az életben. So this is a constant advice, a constant suggestion or wish of the masters that we may be saved in this very lifetime. Ez hát a mestereknek egy állandó tanácsa, javaslata és kívánsága, hogy még ebben az életben megmeneküljünk. Now what it is this salvation, what it is this liberation? Hát mi ez a megszabadulás? What is it this so-called moksha? Mi hát ez az úgynevezett moksa? It is meant getting out from this cycle of transmigration. Ez arra szolgál, hogy kikerüljünk ebből a körforgásból. So, how to get out of this cycle of transmigration? Tehát hogy kerülhetünk ki a transzmigrációnak eme körforgásából? This so-called samsara. A szamszárából? What binds us to this cycle of transmigration, it is desire. Ami a transzmigrációnak ehhez a körforgásához köt minket, ez a vágy. Desire binds us, desire frees us. A vágy megköt bennünket, és a vágy megfagyaszt bennünket. Or liberates us. Vagy megszabadít bennünket. It depends on what kind of desires we have. Attól függ, hogy milyen vágyaink vannak. So because we have been always desiring, yearning for the things of this world, we keep coming back again and again in this world. És hogyha mindig újra és újra ennek a világnak a dolgai után vágyakozunk, akkor újra és újra visszatérünk ide. So if we want to stop this cycle of births and deaths, we have to begin yearning, desiring for something else. És hát ha meg akarjuk állítani a születések és haláloknak ezt a körforgását, akkor valami más után kell vágyódnunk. By the way, we have to begin yearning, longing for moksha or liberation. Például vágyódnunk kell a moksa vagy megszabadulás után, Or to use a Buddhist term, we may yearn for reaching nirvana. vagy hogy egy buddhista kifejezést használjunk, vágyódni arra, hogy elérjük a nirvánát. It's a common saying, when you reach nirvana, you get out of samsara. Ez egy bevett szokásos mondás, hogy ha eléred a nirvánát, akkor megszabadulsz a szamszárából. But to reach nirvana or moksha, you have to have such an incredible yearning for it. De ha elérd a nirvánát vagy moksát, hihetetlen vágyódásnak kell lenni benned. We have to really get fed up with all of these desires and joys that then turn into sorrows. Hát elegünknek kell lennie mindezekből a vágyakból és örömökből, amik aztán bánattá fordulnak. We really have to have enough of this dukh and sukh play.
Elegünknek kell lennie ebből a duk és szuk játékból. Duk is pain or suffering. Suk is joy or pleasure. A duk fájdalom, szenvedés, a szuk öröm. And we have to yearn, we have to want and really work hard to reach a state of balance, of equipoise. Hát igazán dolgoznunk kell érte, és vágyodnunk arra, hogy egy kiegyensúlyozott, stabil állapotban legyünk. In which we become kind of indifferent to anything. Melyben indiferenssé válunk minden számára. But to develop this indifference to everything worldly, then we have to develop a very strong connection, a very strong contact with something higher within us. De ahhoz, hogy ezt kifejleszthessük önmagunkban, kapcsolatot kell teremtenünk önmagunkban, valami nagyon magas szintű dologgal. It is not given to man to step out of a field of action without finding another one, which is much more appealing, much more interesting. Az ember nem tud kilépni a cselekvés egyik mezejéből, anélkül, hogy nem találna egy másikat, ami sokkal jobban tetszik neki, ami sokkal érdekesebb. So we have to find that the path to moksha liberation is much more appealing, much more interesting than the path of the world. Így hát úgy kell találnunk, hogy ez az ösvény vagy út, amely a moksához vagy megszabaduláshoz vezet bennünket, sokkal érdekesebb, mint a világ útja. And live that lifestyle, do that practice, which will allow us to by and by develop a ever closer and stronger contact with the light within us. Tehát éljünk egy olyan életstílust és végezzük a gyakorlatokat, amely lehetővé teszi számunkra, hogy egy sokkal erősebb belső kapcsolat legyen bennünk. So that by and by all the other bonds will loosen themselves and we get rid of them. Így idővel az összes többi kötődés meglazul, és idővel meg tudunk szabadulni tőlük. It's a very logic something, it's very simple. Ez egy nagyon logikus dolog, ez nagyon egyszerű. But to apply it, to live it is very complicated. De megélni az életben nagyon bonyolult. But if you are sincere, if you are honest, and we stick towards saving to us, towards leading us towards this goal, then we must succeed. De hogyha őszinték vagyunk, és tovább haladunk afelé, ami kivezet bennünket innen, akkor sikerrel járhatunk. And we know very well that we are dominated by habits. És nagyon jól tudjuk, hogy a szokások által vagyunk uralva. Our habits have a complete control over us. A szokásainknak teljes uralma van felettünk. So we have to develop different other kinds of habits. Így hát ki kell fejlesztenünk másféle típusú szokásokat. And the best way of developing other kind of habits is to be in the company of somebody who has developed those habits very strongly, very tightly, very much. És a legjobb módja, hogy más szokásokat fejlesztünk ki, hogyha valaki olyannak a társaságában vagyunk, aki kifejlesztett ilyen szokásokat, és ez nagyon erősen megvan benne. So spending time with Satsangis, in the Sangha, in retreats, and with the Master is the best thing we can do. Így hát a legjobb dolog időt tölteni a szatszangikkal, részt venni az elvonulásokon a mesterrel. Because in these days we can change the course of our thoughts, we can develop other kind of habits. Mert ezek alatt a napok alatt meg tudjuk változtatni a gondolkodásunkat, és új szokásokat tudunk felépíteni. Then after the retreat is for us to keep these habits that we are developing here. És az elvonulás után az a mi feladatunk, hogy megtartsuk ezeket a szokásokat, amiket kifejlesztettünk. And not step right away in the previous lifestyle. És ne lépjünk vissza rögtön az megelőző életstílushoz. So here we are doing this. We are trying to develop this incredible longing, this incredible yearning for moksha or liberation. Így ez az, amit most itt csinálunk. Megpróbáljuk kialakítani ezt a hihetetlen vágyódást a moksha vagy megszabadulás iránt. And we are trying to revolutionize the thought
patterns that we have. És megpróbáljuk forradalmasítani a gondolati sémáinkat, amikkel rendelkezünk. We want to get rid of these thoughts that have such a dominion on us. Megpróbálunk megszabadulni azoktól a gondolatoktól, amelyeknek olyan uralma van fölöttünk. So, for this, we want to go in very deep silence and just try to get rid of any kind of thoughts. És ehhez megpróbálunk nagyon mély csendbe merülni, és megszabadulni minden gondolattól, ami bennünk van. It's in the very deep silence that we find moksha or nirvana. Ez a nagyon mély csendben van, ahol megtalálhatjuk a moksát vagy nirvánát. So that's what we want to do. We want to go very deep into the silence. Így hát ez az, amit tenni akarunk. Nagyon mélyen a csendbe akarunk hatolni. So we want to completely focus our attention. We want to activate this faculty in us. Tehát nagyon mélyen összpontosítani akarunk, ki akarjuk fejleszteni ezt a tulajdonságot magunkban. Because God comes to a person who is incredibly attentive. Mert Isten az olyan személyhez érkezik el, aki hihetetlenül figyelmes. When we are very attentive, we are consequently very concentrated. Amikor nagyon figyelmesek vagyunk, nagyon figyelünk, akkor következésképpen nagyon koncentráltak, összpontosítottak is vagyunk. And when we are very concentrated on the seat of the soul, on the third eye, then this opens, the dark goes and the light comes. És mikor a lélek székhelyére összpontosítunk a homlok középpontra, akkor a sötétség távozik, és elérkezik a fény. And if you're able to dive deep into this light is a river that goes to the ocean of all lights, and it will take us there. És hogyha képesek vagyunk belemerülni ebbe a fénybe mélyen, mely olyan, mint egy folyó, akkor ez elvisz bennünket az óceánhoz, ahova folyik. So let's do our best to keep the attention in this center. Így hát próbáljuk meg a legjobbat kihozni magunkból, és ott tartani a figyelmünket a középpontban. Let us keep repeating the Simran non-stop. Ismételjük megállás nélkül a Simrant. And humbly pray to our beloved Sadgurus to please shower the grace on us. És alázatosan imádkozzunk Szadguruinkhoz, hogy árasszák ránk kegyelmüket.